Now it came to pass in the 30th year, in the 4th month, on the 5th day of the month, as I was among the captives by the river Kibar, then the heavens were opened, and I saw visions of God. És lőn a 30. esztendőben, a 4. hónapban, a hónap 5-én, mikor én a foglyok között a Kébár folyó mellett voltam, megnyilatkoztak az egek, és láttam isteni látásokat. On the 5th day of the month, which was in the 5th year of King Jehoiakim's captivity. A hónap 5-én, ez az 5. esztendeje Jojákim király fogságba vitelének. The word of the Lord came expressly to Ezekiel the priest, the son of Buzi, in the land of the Chaldeans by the river Kibar. And the hand of the Lord was upon him there. Valójában lőn az Úrnak beszéde Ezekiel paphoz, a Búzi fiához a Káldeusok földén, a Kébár folyó mellett, és lőn ott rajta az Úrnak keze. Then I looked, and behold, a whirlwind was coming out of the north. És láttam, hogy íme forgó szél jött északról. A great cloud with raging fire engulfing itself. Nagy felhő egymást érő villámlással. And brightness was all around it, and radiating out of its midst, like the color of amber out of the midst of the fire. Amelyekről fényesség volt, közepéből pedig, mint a izzó érc látszott volna ki, tudnélik a villámlás közepéből. Also from it came the likeness of 4 living creatures, és belőle 4 lelkes állat formája tetszik ki. And this was their appearance. És ez volt az ábrázatjuk. They had the likeness of a man. Emberi formájuk volt. Each one had 4 faces, és mindegyiknek 4 orcája volt. And each one had 4 wings, és 4 szárnya mindegyiküknek. Their legs were straight, és lábaik egyenes lábak, and the soles of their feet were like the soles of calves' feet, és lábaik talpa, mint a borjú lábának talpa. They sparkled like the color of burnished bronze, és szikráztak, mint a simított érc színe. The hands of a man were under their wings on their 4 sides. További emberi kezek voltak szárnyaik alatt 4 oldalukon. And each of the 4 had faces and wings. Minden együknek orcái és szárnyai. Their wings touched one another. Szárnyék egymás mellé lévén szerkesztve. The creatures did not turn when they went, but each one went straight forward. Meg nem fordultak meg jártukban, mindegyik az orcája irányában ment. As for the likeness of their faces, each had the face of a man. És orcájuk formája volt emberi orca. Each of the 4 had the face of a lion on the right side. Továbbá oroszlán orca minden 4-nek jobb felől. Each of the 4 had the face of an ox on the left side. És bika orca minden 4-nek bal felől. And each of the 4 had the face of an eagle. És sas orca minden 4-nek hátul. Thus were their faces, és ezek az orcáik. Their wings stretched upward. 2 wings of each one touched one another, and 2 covered their bodies. És szárnyuk felül kiterjesztve voltak, mindegyiknél 2 szárny összeért, 2 pedig fedezi testüket. And each one went straight forward. They went wherever the Spirit wanted to go, and they did not turn when they went. És mindegyik az ő orcáj irányában ment, ahova a szellem volt menendő, oda mentek, nem fordulván jártukban, meg nem fordulván jártukban. As for the likeness of the living creatures, their appearance was like burning coals of fire. És a lelkes állatok között látszott, mint egy égő üszög, like the appearance of torches going back and forth among the living creatures.
amely lángolt, mint a fáklyák ide-stoha futkározó lelkes állatok közt. The fire was bright, and out of the fire went lightning. És a tűznek fényessége volt, és a tűzből villámlás jött ki. And the living creatures ran back and forth in appearance, like a flash of lightning. És a lelkes állatok ide és toda mozogtak volt, mint a villámlás cikázása. Now as I looked at the living creatures, behold, a wheel was on the earth beside each living creature, with its four faces. És mikor ránéztem a lelkes állatokra, íme egy-egy kerék volt a földön az állatok mellett mind az ő 4 országuk felől. The appearance of the wheels and their workings was like the color of a beryl, and all four had the same likeness. A kerekek mint a tarsiskőből készültek volna, és minden egyiknek ugyanazon egy formája volt. The appearance of their working was, as it were, a wheel in the middle of a wheel. És úgy látszanak egybeszerkesztve, mintha egyik kerék a másik kerék közepében volna. When they moved, they went toward one of 4 directions. They did not turn aside when they went. Jártukban 4 oldaluk felé mentek, meg nem fordultak vala jártukban. As for their rims, they were so high, they were awesome, and their rims were full of eyes all around the 4 of them. És talpaik magasak voltak és félelmetesek, és a talpak rakva voltak szemekkel, körös körül minden 4-nél. When the living creatures went, the wheels went beside them, and when the living creatures were lifted up from the earth, the wheels were lifted up. És mikor jártak a lelkes állatok, jártak a kerekek is mellettük, és mikor fölemelkedtek az állatok a földről, fölemelkedtek a kerekek is. Wherever the Spirit wanted to go, they went, because there the Spirit went, and the wheels were lifted together with them, for the spirit of the living creatures was in the wheels. Ahová a szellem volt menendő, mentek vala, ahova tudnélik a lélek volt menendő, vagy szellem, igen, és a kerekek fölemelkedtek mellettük, mert a lelkes állatok, vagy szellemi lények lelke volt a kerekekben. When those went, these went. When those stood, these stood. And when those were lifted up from the earth, the wheels were lifted up together with them, for the spirit of the living creatures was in the wheels. Ha azok mentek, ezek is mentek, és ha azok álltak, ezek is álltak, és ha fölemelkedtek a földről, fölemelkedtek a kerekek is mellettük, mert a szellemi lények lelke volt a kerekekben. The likeness of the firmament above, the heads of the living creatures, was like the color of an awesome crystal stretched out over their heads. És volt, mint egy mennyezet az állatok feje fölött, olyan, mint a csodálatos kristály, kiterjesztve a fejük felül, a fejük felett. And under the firmament their wings spread out straight, one toward another. Each one had 2 which covered one side, and each one had 2 which covered the other side of the body. És a mennyezet alatt szárnyék egyenesek voltak, egyik a másikkal összeérve, mindegyiknek 2 volt, amelyek befedik vala innen, és mindegyiknek 2 volt, amelyek befedik vala amonnan az ő testüket. When they went, I heard the noise of their wings, like the noise of many waters, like the noise of the Almighty, a tumult, like the noise of an army, and when they stood still, they let down their wings. És hallottam szárnyuk zúgását, mint sok vizeknek zúgását, úgy, mint a mindenhatónak hangját. Mikor jártak, zúgás hangját, mint valami tábornak zúgását. Mikor álltak, leeresztették a szárnyaikat. A voice came from above the firmament that was over their heads. Whenever they stood, they let down their wings. És lőn kiáltás a mennyezeten felül, amely volt az ő fejük felett, és ők megállván leeresztették a szárnyaikat. And above the firmament over their heads was the likeness of a throne,
in appearance like a sapphire stone. On the likeness of the throne was a likeness with the appearance of a man high above it. És a mennyezeten felül, amely fejük felett volt, látszott valami zafírkő, királyi széknek formája, és a királyi széknek formáján látszott, mint egy ember formája azon felül. Also, the appearance of his waist and upward I saw, as it were, the color of amber, with the appearance of fire all around within it. And from the appearance of his waist and downward I saw, as it were, the appearance of fire with brightness all around. És láttam izzó ércként ragyogni, amelyet, mint a tűz lett volna körül derekának alakjától fogva és fölfelé, és derekának alakjától fogva és lefelé. Láttam, mint a tűz volna, és fényesség volt körülötte. Like the appearance of a rainbow in a cloud on a rainy day, so was the appearance of the brightness all around it. This was the appearance of the likeness of the glory of the Lord. So when I saw it, I fell on my face, and I heard a voice of one speaking. Mint amilyen a szivárvány, mely a felhőben szokott lenni esős időben, olyan volt a fényesség körös körül. Ilyen volt az Úr dicsőségének formája, és láttam, és arcomra estem, és hallottam egy szólónak a szavát.